Szeretettel köszöntök minden kedves megjelentet a Pásztori Gondozási Központ Család és Gyermekvédelmi Központ nevében ezen a mai különleges napon. Ugye minden év május utolsó vasárnapja egy nevezetes nap. Ez a nevezetes nap, ez a jövőnkről szól, a gyermekeinkről szól, ez a gyermeknap. Nagyon nagy köszönetet kell mondanunk a Budapesti Napfényes Élet Alapítványnak, akik gyakorlatilag lehetővé tették azt ma, hogy itt összejöjjünk, és megemlékezzünk erről a nagyon fontos eseményről. Ők évente rendszeresen támogatnak bennünket, és gyakorlatilag ezt a mai alkalmat is ők segítségével tudtuk létrehozni.